Kövesd az utat. Haladjon észak-nyugat felé, aztán fordulj jobbra. Azaz, ügyes, azt a kurva, de ügyes vagy. Jézus, bazd meg a propeller. A ventilátor, geci, hogy beindult, láttad, more? Éve. Váltsál már, bazd meg, hát nem hallod? Nem túl hangos a zene, csak néztem, hogy ki akadt. Váltsál. Hát akkor nézem én neked, jó? Mert én láttam minden a 10 km/h, bazd. Bazd. Jaj, az baj, az baj. Az meg. Semmi baj. Utol vagyok. Ezt a 600 métert azt tudjuk már le. Váltsál. Még nem értünk odáig. Jó, jó. Hát az útból basszadik! Igen, van is, hogy jön. Nem látod, hogy jövünk, basszam meg a szádat. Bírom már a kurva anyádat. Hackspaszt. Amikor csak abban benne, 2000 volt, igen, az azért Nem mondjad bár nekem mondani. egyenes, Laci. Azért, hogy ne boruljuk fel, úgy menjünk. Bazd meg! Mi a faszom? Visszaklittem, nem volt ott semmi. Aha. És most oda megyek. Hogy nézzel ki? Anyád nem nevelt meg? Mondtam én is. I'm hungry, bro, I'm hungry. Give me some money. Hum. Give me something. Sorry, We are poor. Give me something, please. I need to eat, bro. I need to eat my whole family. Adott egy kolbászt. Not food, money. Nem már ne. Ennyi? De Igen. Nem. Neked meg mikor volt teljes HP-d a játék alatt? Mióta játszunk a játékot, nem láttam, hogy neked full fehér csík lenne a HP-don, bazd, mindig döglöttél te is. Gelsem miatt van. Aha. Megettem a vitaminokat. Ha Nem, mert mind a kettő nagyon hülyék vagyunk, hogy mind a ketten eszitek, bazd meg a kesztyű nélkül, a véres kezetekkel a chipset, meg a mindent, hogy meg ott nem lesz bajom. Hogyha szedtem volna gyógyszert, amit az orvos felírt, akkor nem lenne probléma. De Gelsem elvitte. Hát de nem vény nélküli, hát ez nem lehet csak úgy. Ezt az orvos írta fel. Bassz meg. Gelsem már megettem. Ökör barom, bazd. Persze, mert én már a harmadik hónapomban vagyok, hát kell. Én még B-stáziumban a vissza. Shit! Aha. Azt hittem valami random csősítő. Hallod milyen jó zenék van? Hallod ezt? Az zene is szól, érted? Na neked mikor lesz zenét? Na baszki. Ez mi a faszomat raktatok oda? Elmentem kicsit lootolni, és úgy meggazdagodtunk, Ja. láttad? Egy kicsit kinézett az ember, és már egyből meggazdagodtunk. Halljátok, amúgy nincs egy sapkátok, mert van Night Vision, nem csak sapkám nincs hozzá. Adjak neki egyet. Persze, Mit kérdezel? Mi kellett neki? Sapka. Talán, de ne az ice-ot ad neki oda. Hát akkor mit adjak oda? Hát megyünk, azt majd szerzünk onnan. Mondd neki, hogy így hozunk. Na, add neki oda nyugodtan. És Fasz csak olyan jelenti. fasz a szemüveget találtam. Add neki oda. Vegyed fel az sapkádat. Kösz. De vigyázz arra a sapkára, mert kezed lábad eltöröm, hogyha meglátom, hogy Vigyázom. Szégetsz. Az agresszivitás. Már 160, nem tudom mennyibe mentünk.
Még lehet egy 300-zal is, érted? De hogy megy 300-zal? Azt mit érsz, hogy 300-zal megy, bazd meg, hogyha így nem tud vezetni 100-nál? Hát csak kíváncsi vagyok, hogy mennyi a vége. Balra, Román, balra! Hát akkor itt álljunk meg. A kapu menjél be! Van egy kapu, menjél még a kapu, menjél be! Még mit balra, bazd meg, mit balra? Ott a kapu balra, bazd meg, de vagy Hát akkor azt mondta, hogy majd jön a kapu, majd a kapunál be, akkor azt mondta, hogy majd a kapunál balra, nem azt, hogy balra. Majd a kapunál balra, jó? Akkor majd ott. Érted? Nem, az autista geci. Erre menjek? Keresen, húzom balra. Ó. Beraboltam, mint a pics. Jobbrább. Ott az út előttem. Hoppa, kerítés láttátok? Mekkora csel? Nagyon nagy csel volt, látom. Nagyon nagy csel volt. Nagyon nagy csel volt, Laci. Kurva nagy csel volt, bazd meg. Gratulálok. Hatalmas csellel, bazd meg. Remélem kiraktam a wrencsemet otthon. Szerencsétlen jöjj gyerek. Mekkora csel volt, geci. Azért, hogy ne boruljuk fel, úgy menjünk. Akkor nagy trükköket tolok itt, nem? Ó, meg felkértem kicsit. Az baj. Az mekkora volt, gyerek? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Elmentem kicsit lootolni, és ahogy meggazdagodtunk, Ja. láttad? Egy kicsit kinézett az ember, és már egyből meggazdagodtunk. Egyben már szó, itt már el lehet lopni, ott két dolog, majd itt látom, hogy el lehet lopni. Szét lehet baszni az átlójukat? Itt van lent a földön egy ajtó, azt nézve, meg az ki lehet, mint az csapó ajtót. Itt ezt? Jelszó kell hozzá. Oké. Azt ott, mi az a kis szekrény a falnál? Ez egy smoker, és nincs benne sem. Azt elvisszük, hát semmi baj. De van húzó, van nálad? Jelenleg nincs. Akkor ad. Robot, nem tudod felszedni? Elnézd csak. Jelsen. De elkapod. Persze, én ne kapnám el. Ja, megvan. A medencét is szed fel, légy szíves. Faszom ez a pante.
Melyik balra és egyik balra nem se fordult amúgy Igen, el. igen, tehát... Na, le van százalék ótatva nyaktól lefele, geci. Én azt vettem észre. Egyenesen, jó, Román? Egyenesen. Eddig sem tudok venni. Hát akkor szobd le magad. Szerintem. De ez csak egy tipp. Black Market. Ez mi a bődös fasz, bazd meg? Jó napot! Jó estét.